Ünnepélyes szalagátvágással adják át a legújabb szupermenzát a Nyíregyházi Arany János Gimnázium általános iskola és kollégium szőlőskerti angol két tannyelvű tagintézményében. Olyan modern étkezési környezetet teremtettek, ahol a praktikus elemeket ötvözték a vidám üdeszínekkel. A székek, asztalok és a falburkolat könnyen takaríthatóak és kopásálló anyagból készültek. Ezen kívül edukációs tartalmakkal is díszítették a teret. Annak idején egy tévéműsorban kérdezték tőlem, hogy melyek azok az ételek, amiket a gyermekek kevésbé kedvelnek, és gyorsan rá tudtam vágni, hogy jellemzően a belsőségek, vagy például a hal és a gomba, amiket viszont mindegyiket adni kell, hiszen van egy táplálkozás egészségügyi rendelet, annak ellenére is a kínálat része, hogy esetleg a gyermekeknek nem annyira a kedvencük. És akkor jutott először eszembe, hogy akár erre is rá tudjuk fűzni ezt a projektnek az edukációs részét, hogy felhívjuk a figyelmet azoknak a beltartalmi értékére, azoknak az élelmiszereknek, élelmiszer összetevőknek, amik kell, aztán elkészülnek ezek az ételek. Ezt követték a vitamintáblák, amikor már az összes nyomelemre, összes ásványagra és minden másra is képi tanítási módszerekkel feltüntetjük, hogy milyen alapanyagokban miket találnak. Így az évek során, amíg odajárnak az iskolába, tulajdonképpen a magolás élménye nélkül, de mégis azt gondolom, hogy hozzá tudunk járulni ezzel egy egészségesebb táplálkozásra, tudatosabb életmódra felnövő generációnak. A konyha technológiát illetően energiatakarékos és modern berendezéseket is beszereztek, amik a vendégtérből ugyan nem látszanak, de olyan étkezési metódust tesznek lehetővé, amelyekkel sokkal könnyebben, gyorsabban készülnek el az ételek. Így például a rántott hús sem bő zsiradékban, hanem olajpermetben sül. Minden új, de ugye bent a konyhába is, ahol készülnek az ételek, ott is nagyon fontos eszközöket szereztünk be, több mint 63 millió forintba került, és hát én azt remélem, hogy itt ezt nyírszőlőbe, ebbe a jó működő iskolába még külön értékelik. Sokszor hallottam a polgármesterségem mellé, hogy csak a város, mi nem is a város vagyunk, nem történik itt semmi, hát hogy ne történne, ugye, itt ez elkészült, azelőtt Borbányán adtunk át egy szupermenzát, azelőtt Kertvárosba, tehát nem csak a belvárosra korlátozódik ez a program, és ez nagyon-nagyon jó érzés. Ugye Hunkasztal ilyen szerződést kötöttünk 2020-ban, amiben szerepel a szisztematikus konyha és étterem felújítás is. Ez most már a 6. iskola, ahol ez megvalósult. Nyírszőlős azért is különleges helyszín, mert itt található a vármegye egyetlen általános iskolai kollégiuma, de működtetnek gyermekek átmeneti otthonát is. Nem csak napközben veszik igénybe a gyerekek, hanem gyakorlatilag minden napszakban, az év majdnem minden napján, a kollégiumban nyáron még táborozhatunk is, tehát igen intenzív igénybevételnek van kitéve ez a konyha, de nagyon örülünk annak a pedagógiai munkának, amit folyik az iskolában, hiszen kiváló teljesítménnyel tudnak tovább a gyerekek, és egy nagyon jó környezetben tanulnak. 2021-ben az Elk iskolában, 2023-ban a Kodály iskolában készült el a szupermenza, az idén pedig további 4 intézményben, a Zrínyi gimnáziumban, a szőlőskerti, a kertvárosi és a Petőfi tag intézményben alakította ki szupermenzát. A 6 program összesen 99 millió forintba került.